Jó estét, ezredes. Kérdezhetek valamit? Igen. Mióta szolgál a seregben? Születésem óta. Soha nem nősült meg? De igen. A dühös angyaloknál szolgált, igaz? Legendás egység volt. Volt már az érógravitációs kamrában? Igen. Kipróbálta a szaratógáit is? Nem. Nincs kedve hozzá? Már rohadt életbe beragadt! Menj innen! Lecserélek! Ezredes, kell egy új srác a csapatomba! Srác! Egy lerobbant külvárosi csehóban érzi magát? Jól nyissa ki a fülét, katona. Én nem vagyok srác. Nem vagyok a haverja. Az ívó szimborája még kevésbé. És magányos farkas sem a társkereső klubjában. Ha nem tűnt volna fel önnek, én nem barátkozni jöttem ide. Ha vége lesz ennek a háborúnak, és maga visszamegy adományokat gyűjteni, maga hotdogot zabálni Wrigleybe, ön pedig Mayburybe, én még mindig itt leszek, és várom a következőt. Azért vagyok itt, és csak erre vagyok jó.